dőlnek, kék harsonákkal zeng az ég, s barlangjából a dobos kőnek az ember újra fényelé. Fonnyag testünket záporozza, sápadt arcunkra hullanak, s szédülten, szinte tántorogva, szabadság, szívjuk sugarad. Sötétből tárul ki a szívünk, nyíló virág a föld felett, a szolgaságból fényderítünk, fegyver nélkül is győztesek. Vannak történetek, amelyeket mindenkorban el kell mesélni. Vannak olyan példázatok, amelyek azért fontosak számunkra, mert minden korban, történelmi helyzetben próbára teszik erkölcsi tartásunkat. A lényeges dolgokat emberek között soha nem a szavak, mindig csak a magatartás és a cselekedetek intéznek el. Márai Sándor szavai szolgálnak mottóul a mai ünnepi megemlékezéshez. Én nem tudok sokat még a korról, amelyről a nagyapám mesélt. Könnyes rúgta, egykor a hazánkban sok-sok ember élt riadtan és rettegve az éjtől, mert az álmot csengő rázta fel. Majd a folytó csöndet 57 éve a kíntüze lobbantotta fel. Nem tudhatok sokat még a korról. Kölyök vagyok, szélvész kisgyerek, akit csibész barátai várnak, s nem érti a felnőtt életet. De a lelkem mégis érzi, miért sír a mamám és a papám, s rosszalvóként néznek fel az égre, az Isten suttognak talán. Látom ma is, mindig újraélik az átrias sok-sok éjszakát, s angyaloktól rimánkodva kérik, történelem, ne hozz Golgotát! Ugyanis, drága kisunokám, Magyarország a II. Világháborút, akárcsak az elsőt, a vesztesek oldalán zárta. A döntést, hogy országunk a szovjet érdekszféra része legyen, Sztálin és Churchill hozták meg. Még 1944. októberében Moszkvában osztották fel egymás közt az öreg kontinens. És bizony a Vörös Hadsereg kérlelhetetlen elszántsággal kényszerítette ránk a kommunista rendszer. A magyar emberek óriási többsége nem akart kommunizmust. A II. Világháború tengernyi szenvedése után független és szabad országot álmodtunk magunknak. Ám az ellenállás hasztalannak bizonyult. A társadalom hagyományos civil szervezeteit szétverték, a pártokat betiltották, a politikai rendőrség a hírhedt államvédelem teljhatalmat élvezett, és példátlan kegyetlenséggel hajtotta végre a parancsokat. Így az 1950-es évek elejére már elviselhetetlen terror uralta az országot. Minden harmadik magyar állampolgár ellen koholt vádak alapján eljárást folytattak. Egy korabeli vicc szerint a kommunizmusban csak három fajta ember létezik. Aki ül, és aki ülni fog. Internáló és munkatáborokat nyitottak. A szovjet típusú rendszer lényegéből fakadóan nem tűrt semmiféle szabadságot. Egy párt, egy vezér, egyetlen eszme. És a párt szeme mindent látó. A párt keze mindenhova elér. És emlékeim szerint 1956 nyarán. Igen. Azokban a napokban nagy horderejű események történtek Lengyelországban is. Poznanban, június 28-án mintegy 50 000 ember tüntetett az utcákon. Kenyeret követeltek és szabad választásokat. Ekkor már senkinek sem lehetett kétsége, hogy a sztálini kommunista rendszer repedezni kezdett, erkölcsileg ellehetetlenült.
Az ébredő hitnek összetiport álma, szökkelj nekünk szárba, s légy a történelem néma zsorozsmája. Amint 1848-ban a bécsi forradalom híre adott alkalmat a pesti megmozdulásokra, most október 22-én a lengyelekkel való szolidaritás jegyében hirdettek tüntetést másnapra a Budapesti Műszaki Egyetem hallgatói. A kocka el volt vetve. Az utcára tóduló tömegben az emberek egymásra találtak, hiszen a lakosság szinte minden rétegét súlyosan megnyomorította a társadalmi és gazdasági élet egészét érintő válság. Mindenki elégedetlen volt a hatalommal. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak az elnyedetlen, tapsoló tenyerekben. Ügyben, az operában, épp olyan hazugság az egész szoborkövekben, színekben, képteremben. Külön minden keretben, már az ecsetben. Nem csak az égben halkan sikló gépkocsi zajban, s abban megálltak a puhajban. Hol zsarnokság van, ott van. Jelen valóan mindenekben, ahogy rég Istenet sem. Hogy zsarnokság van az óvodákban, az apai tanácsban, az anya mosolyában. Az ott van. Elég volt az elnyomásból! Elég volt a nélkülözésből, a nyomorból. Elég van a kötelező beszolgáltatásokból. Elviselhetetlen adó, korlátosítás. Elég volt, elég volt, elég volt. Nagypapa, igaz, hogy eltörölték a hagyományos nemzeti ünnepeinket? Március 15-ét vagy augusztus 20-át is? Igaz, így történt. A hétköznapokban is átható politika nem csak a vallásos hitre, de a nemzeti érzésre is ellenségesen tekintett. A hazaszertett szó is reakciósnak minősült. Használni nem volt ajánlatos. A piros-fehér-zöld zászló vagy a kokáda használatát ugyancsak reakciósnak bélyegezték. Karácsony második napja munkanap lett. November 7-e, a nagy októberi szocialista forradalom napja viszont a legnagyobb ünnepnek számított. Nem is tudom, hogy történt a csoda, melynél szebbet nem álmodtunk soha. Hogy is kezdődött, akkor kedden. Az orvos őszi pesti ég alatt elindult lelkes, nagy diákcsapat. Alkonyban új halnalra készen, s velük mozdult az utcatengere. Felhőkig lángolt népemnek heve, láncot tépő keserűségben. Az egyetemi ifjúság 16 pontban fogalmazta meg követeléseit, melyek a Szabad Ifjúság című újság október 23-ai körszáma tartalmazott. A falakra kiragasztott követeléseket városszerte olvasták. Sokan azonosultak mind a követelésekkel, mind a szolidaritási tüntetéssel. Ez a haza magyar haza! Minden orosz menjen haza! A kormány alakuljon át Nagy Imre vezetésével, a szállalista Rákosi korszak minden bűnös vezetőjét azonnal váltsák le. Általános, egyenlő és titkos választásokat követelünk az országban több párt részvételével. Teljes vélemény, szólás és sajtószabadságot, szabad rádiót követelünk. Tiltakozunk az államvédelmi hatóság fegyveres beavatkozása ellen. Követeljük, hogy a Sztálin szobor helyébe az 1848-49-es forradalom és szabadságharc hőseinek és mártírjainak méltó emlékművet emeljenek. Még ezen a délutánon megszületett a forradalom jelképe, a lyukas nemzeti színzászló. A nemzeti zászlóból ugyanis kivágták a szovjet mintájú címet, és követelték a régi magyar Kossuth címer visszaállítását. Majd a parlament épület elé a Kossuth térre vonult az immár 200 000-es békés tömeg, ahol hallani akarták Nagy Imrét. Ugyanekkor a tömeg egy része a Magyar Rádió székháza előtt gyülekezett. Rádió Budapest. A pontos idő 20 óra.
Kedves hallgatóink! Közvetítjük Benel Elmélánytásnak, a Magyar Dolgozók Pártja központi vezetősége első titkárának beszélünk. Mi azonban természetesen szocialista demokráciát, és nem polgári demokráciát akarunk. Ezért elítéljük azokat, akik ifjúságunk körében a sovinizmus métejét igyekeznek terjeszteni, és a demokratikus szabadságot, amelyet államunk a dolgozó népnek biztosít, nacionalista jellegű tüntetésre használták fel. Pártunk vezetését azonban ez a tüntetéssel ingatja meg abban az elhatározásában, hogy tovább haladjon a szocialista demokratizmus fejlesztése útján. Mi hazatiak és egyben proletár internacionalisták is vagyunk. A Szovjetunióhoz és a szocializmus építő valamennyi országhoz való viszonyunk alapja az, hogy pártjainkat, amelyek országainkban vezető pártok, a marxizmus-leninizmus tanítása vezérli, hogy szeretjük népünket és megbecsülünk minden más népet, hogy a teljes egyenlőség, az egymás ügyeibe való be nem avatkozás, de ugyanakkor a kölcsönös baráti elvtársi együttműködés alapján állunk. Segítünk egymásnak, hogy megkönnyítsük országainkban a szocializmus ügyének előrehaladását, és a szocializmus magasztos eszmének győzelmét az egész világon. Vesszeng elő! Vesszeng elő! Rákosiból elevünk! Új vezetés kell nekünk! Nagy Imrébe kormányba! Rákosit a Dunába! Kossuth, ami példaképünk, Sztálin többé nem kell nékünk. Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Az eddig bizonytalan hatalom döntött és lövetett. Este 9 óra körül a rádió AVH védői üzenet jutottak az emberekre, és megindultak a szovjet tankok Budapest felé. A tüntetés forradalomba csapott át. A szovjet harckocsik budapesti megjelenése olaj volt a tűzre. A tömegtüntetés fél nap alatt forradalommá vált, majd a szovjet tankok látványa szabadságharcát okozta az eseményeket. Mi az a szabadságos, amikor esnek ránk, ahol a bátor is fél. Szívedet emelt felé, amikor énet kell még, de vagy félemben lángolj bátran. Itt a halál nem számít szó, ami csak elkábító, az, aki nem tárít, nem vár rá meg. Nem? Itt, amelyek hatalmát tűnt, amik a sors ért rád, és az, aki mindent lát, mindent megold rá. Itt, a nem szállító, amikor nem állító, az, aki nem állít, nem áll rá, nem áll, nagyon a szabadságban, hol a szeretnek rád meg, amikor egyszerűen elmúlt végre, szétszívenek emeltek ég, hogy az égnek nem ég, nem az az életnek vándorj várva, így nagyon a hangvédnek ég, nagyon az égvédnek ég, a szívem hangvédnek Másnap a kora reggeli órákban megkezdődött a fegyveres ellenállás az idegen támadással szemben. Leverték a gyűlölt rendszer jelképeit, a vörös csillagokat, eltávolították a vörös zászlókat és a Rákosi címert, a tömeg ledöntötte Sztálin szobrát. A szocializmus sztálini modellje visszavonhatatlanul összeomlott. A sztálinista pártvezetés azonban még nem adta fel a harcot, és saját nép akaratával szemben a szovjet csapatok további beavatkozására számított. Szerdán reggel 4,
ágyúszó és szenvedés. Mégis, mikor átvágtam a hősök terén, mosolyognom kellett, mert nem áll többé szobor a csizmában. Csütörtök. Lázrózsák mindenki arcán. Földvári már keddeste elesett a rókus előtt. Szemközt az iskola, padlásán felfegyverzett gyerekek. Péntek, még több vér, tankok. Percek alatt halottak tucatjaival telt meg a tér. A vérengzésnek több mint 100 halálos és rengeteg sebesült áldozata volt. Az emberek tudták, hogy a mészállást az AVH követte el. Piros a vér a Pesti utcán, eső esik és elverik. Mossa a vért, de megmaradnak a Pesti utca kövein. Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére folyt. A 3 színlobogók mellé tegyetek kigyászlobogót. A 3 szín mellé tegyetek 3 esküvés. Sírásból egynek tiszta könnyed, s a zsarnokság gyűlöletét. S fogadalmat, te kicsi ország, el ne felejtse, aki él, hogy úgy született a szabadság, hogy a Pesti utcán múlt a vér. És múltak a napok, úgy tornyosultak felettünk felledek. De lesznek-e még napfényes nappalok, és kacagnak-e még a magyar gyerekek? Vagy mindörökre már csak rabigában pusztul, és sínylődik mindig a magyar? Tisztuljon hát ki, megfáradott kábafejünk, öleljen újra szeretve a kar. Adjak meg sorsunk a magyar szíveknek, hogy megáldottak legyenek a napok. Legyenek ismét hétfők, dolgos keddek, és legyenek békés, szent vasárnapok. Legyenek szerdák és szép csütörtökök, legyenek péntekek, s dalos szombatok, és pusztuljanak el mind az ördögök, hogy legyenek ismét békés nappalok. S legyenek ismét dalos tavaszok, s nyalak ringassanak telkalászokat, ősszel fordjanak tüzes magyar borok, telek szüljenek meséket, álmokat. S legyenek ismét dalosak az ajkak, szálljanak ismét a magyar dalok. Ó, add meg sorsunk végre a magyarnak, hogy magyarok legyünk, ne pedig rabok. Itt nem voltak altábornagyok, itt nem volt stratégia és taktika, itt csak halálba menő 14-20 éves gyerekek voltak. Lányok is, akik betelvén egy istentelenség szörnyű ürességével, a hamis jelszavakkal, a hazugság emészthetetlen maszlagával nekimentek fölborítani a hegyet, megfordítani a történelmet, eszméletlen céltudatossággal, élni vagy meghalni. Hősök voltak nagyapáink, büszkék vagyunk rájuk okkal. 956 őszén szembeszálltak a zsarnokokkal. Elegük volt a nyomorból, félelemből, börtönökből. Szabadságra fényre vágtak, ki a sötétségből, ködből. Egybefort az egész ország, mint akit kifosztott, megvert a gyűlölt rend, bátor szívvel, kemény kézzel fogva fegyvert. Együtt menetelt a sorban munkás, paraszt, tanár, diák,
orvos, mérnök, s mennyien még. Csodálta őket a világ. Forradalom, szabadságharc. Ugyanúgy, mint akkor régen, a lánglelkű Petőfi és Kossuth apánk idejében. De mint akkor, vadkozákok, most csikorgó ádásztankok törtek ránk, nyomukban hullák, vér, romok és friss sírhantok. Győztünk volna, összefogva, ahogy kezdtünk, de a világ, ha ámult és tétlenül nézte vesztünk. Forró, lázas napok után újra csönd lett magyar földön. Még több idegenhad, bosszú, bűnhődés, bitófák, börtön. A következő években ismét megnyitották az internálótáborokat, több mint 400 embert végeztek ki, és körülbelül 20 000 embert börtönöztek be. Hajsza indult a szellemi ellenállás résztvevői ellen is. Írókat, költőket, újságírókat tartóztattak le. Sokan tűntek el nyomtalanul a megtorló gépezet intézményeiben. Csaknem 200 000-en hagyták el az országot, többnyire örökre. Legyünk hát mindig büszkék, tiszta és szent, bár elbukott és vesztes szabadságharcunkra, hisz hatalmas árat fizettünk érte. Aki számít, ki az, aki szeret, túlja a földön, süti kenyeredet, fűti a gyárat, veti az ágyat, és álmokat álmodik, bátor álmokat róla.
létezik egy igazi Európa, mely abban egységes, hogy az igazság és szabadság nevében ellenszegül a zsarnokságnak. A magyar szabadságharcosok ezrei ma ezért az Európáért halnak meg. Ezen mondatokat Albert Camus, francia író és filozófus írta 1956-ban a Magyarok vére című kiadványában. Az az Albert Camus, aki a következő évben irodalmi Nobel-díjat kapott. Szerencsére ma már mi magyarok is szabadon emlékezhetünk 1956 hőseiről. Köszönöm a 8. évfolyamos tanulóknak, az őket felkészítő osztályfőnököknek, Tarcai Gabriálának, Morvai Szabó Editnek, a segítő pedagógusoknak, Virág Attilának, Izsák Istvánnak, Meglécz Józsefnek, Sipán Józsefnek, hogy méltóképpen ünnepelhettünk. Fogadják el szeretettel és ajándékunkat a tagintézmény vezetői dicséret mellett természetesen. Élet valaki.